Harmadik rész Hol járhat-e virrasztó férfi lelke? Minő utat választott, s kit keres? Ott fönn bolyong azon magasban, hová csak őrültek, s félistenek merészlenek, s bírnak fölszállani. Ledobta a ház és nap gondjait, mint tojása a a madár. Kikelt, s röpül. Az ember meghalt bennes, él a polgár. Ki a családé volt elébb, most a világé. Ki három embert ölelt az imént, most milliókat ölel át. Ott fön csattognak lelkeszárnyai, honnét a föld olyan parányinak látszik, mint a megégett papír hanván a szikra. Sebes röptében, ahogy elsuhant egy-egy csillagnál, ez megreszketett a gyertyalánkként, melyre ráleheltek. Röpült, röpült, s millióm mérföldnyire van egy éjítest a másikától. és azok mögötte mégis oly hirtelen maradtak el, Mint vágtató lovas mögött, Sűrű erdőben a fák. S midőn immár fölül volt a csillagoknak milliárdjain, Elért, elért a mindenség végére tán? Nem. A mindenség közepére. És ott volt előtte, ki kormányozza a világokat pillantatával, kinek valója fény, s kinek szeméből minden szikra egy nap, mit földek-s holdak forganak körül. És szólt a lélek az ős szellem fényében fürödve, miként a hattyú fürdik a tónak átlátszó vizében. Isten légy üdvöz, légy imádva! Fölszállott hozzád egyik porszemed, hogy előtted leboruljon, s elmondja, hű fiad vagyok, atyám. Kemény pályára utasítál, de én nem zúgolódom, sőt, áldalak, mert azt mutatja ez, hogy szeretsz, hogy én választottad vagyok. A föld lakói elfajultanak, eltértek tőled, rabszolgák levének. Rabszolgaság ez a bűnök szülője, a többi ennek apró gyermeke. Ember hajol meg emberek előtt. Ki embertársának fejet hajt, az Isten tégedet csúfol. Meg vagy csúfolva, Isten, ott a földön. De ez örökké nem maradhat így. Dicsőségednek helyre állni kell. Egy éltet adtál én nekem, atyám, s én azt szolgálatodra szentelem. Mi lesz a díj, vagy lesz-e díjam, nem kérdezem. A legrosszabb rabszolga is kész fáradni, hogyha megfizetnek érte én díj kívánat, díj reménye nélkül fáradtam eddig, s fáradok tovább is. De lesz jutalmam, s nagy jutalmam lesz azt látni majd, hogy embertársaim rabokból újra emberek levének, mert én őket, bár vétkesek, vétkökben is fölötte szeretem. Adj Isten! Adj fényt és erőt nekem! hogy munkálhassak embertársimért. Így szólt a lélek, és visszaszállott a nagy égből a földre a kicsiny szobába, hol elzsibbadva várta őt a test. A férfiú fölrezzene, hideg futott át tagjain, veríték folyt le homlokán. Nem tudta, ébren volt-e eddig, vagy álmodott. Ébren volt, mert elálmosodni kezdett, Nehéz pilláin ült az álom. Fölszette fáradt tagjait, És ván vitte a földön fekvő szalmazsákra. Ki fönn az égben járt imént, Ottan hever most durva szalmazsákon. Míg a világ hóhérai sejempárnákon nyugszanak, ő a világnak jótevője, tevője, Darócon hentereg. De íme végsőt lobban a mécs, kialszik bágyadt élete, s kívül az éj mindegyre oszlik, mint a tovább tovább adott titok a hajnal, a vidám kertész leány, rózsákat szóra a ház kis ablakára, s rideg falára a szobának, s a fölkelő nap legelső sugára, az alvó férfi homlokára száll. Miként egy aranykoszorú, Miként egy fényes, meleg csók, Isten ajakáról.